A legfinomabb falat népmese. Az egyszeri király nagyon megunta már, hogy mindig paprikás csirkét, pástétomot, tortát, kalácsot, egyéb zsannamannát kell ennie, megparancsolta hát, olyan ebédet találjanak fel neki, amilyent még nem evett. No, gondolta a szakács, most kitesz magáért. Egymás után hordta a jobbnál jobb ételeket, mézes tojást, cukorban forgatott, sült malacot, tejben főtt dióbelet. Hiába, a király fanyalgósan tolt el magától mindent. Aztán, mikor a megszeppent szakács a 13. tálat tette elébe, mérgesen felkiáltott. Elég volt, ezeket már mind meguntam. Ha nem hozol olyat, amilyet még nem ettem, leüttetem a fejed. Szakács bánatosan kullogott a konyhába. Törte a fejét, vajon mit főzzön, de semmi okosat nem tudott kitalálni. Már szinte a nyakán érezte a hóhér pallosát. No, ennek felesett réfa, hóna alá csapott egy kenyeret, elbúcsúzott a kapufélfától, és világgá ment. Másnap, mikor elhúzzák a delet, leül a király az asztalfőre, az ebéd meg nincs sehol. Ilyen még sosem fordult elő, azonnal kiadta a parancsot, hogy a szakácsot vasra verve vezessék elébe. Vitték is volna nyomban, miért ne vitték volna, ha a király parancsolta, de hol volt már akkor a szakács? Előállt a főasztalnok. Felséges királyom, jelentem alássan, a szakács megszökött. Elvörösödött mérgében a király. Hát most már se ebéd, se szakács. Hát utolsó ember ő az országban, hogy meg sem ebédelhet. Azonnal nyergeltetett. Lóra egy szakasz katona. Ő lovagolt legelőn mérgesen, így nyomorral. Nyargaltak, de csak a nyomára találtak. Azon jutottak harmadnapon egy nagy erdőségbe. De nyomot vesztettek, mert mindent eltakart a temérdek lehullott levél. Őgyelektek a fák között össze-vissza. Addig őgyelektek, míg egyszer csak megpillantották a szakácsot egy nagy tölfa tetején. Rákiáltott a király. Gyere le, ebotta, mert lelőlek! Szakács meg sem moccant. Halottnak tettette magát, mintha csak az ágak tartanák, hogy le ne pottyanjon. A király elevenen akarta kézre keríteni. Úgy gondolta, hát ha nem is halt meg, csak alszik, vagy elalélt a nagy fáradtság miatt. Megparancsolta, vágják ki a fát. Hozzá is fogtak a katonák, de hát a favágás nem katona dolog, meg nem is nagyon igyekeztek, sajnálták a szakácsot. A király biztosan leütteti a fejét, és akkor nem adhat már nekik semmit. Nem ehetik a sódart, a libacombot, a kolbászt a komiszkenyér mellé. Látta a király, mennyire immelámmal dolgoznak a katonái. Felkapott egy csákányt, a tenyerébe köpött, aztán teljes erőből vagdosta a gyökereket, repkedett a forgás szanaszéjjel. Egyszer meg is recsent az ága szakács alatt, azt hitte dől a fa, annyira megijedt, hogy összetette a kezét és elkezdett imádkozni. De amint összetette a kezét, megfeledkezett a kenyérről, kiejtette a hóna alól a fa alá. Elcsodálkozott a király. Hát, az meg micsoda! Ez bizony csak kenyér, mondták a katonák. Nem királynak való, hanem csak a szegény embernek. Elővette a bicskáját a király, szelt belőle, és megkóstolta. Addig falatozott, míg a fele elfogyott. Azt mondja akkor, no, ilyen finomat nem ettem még, amióta a pólyából kioldottak. Sohasem mondtad, te gézengúz, hogy ilyen jó ízű eledelt is tudsz készíteni, kiáltotta fel a remegő szakácsnak. Gyere le, hé! Megkegyelmezek, megérdemled, hogy továbbra is a király szakácsa legyél. Fölbátorodott erre a szakács, lemászott és a király elébe járult. Fogadkozott, hogy olyan finom kenyeret süt neki, amilyet még senki nem evett ezen a világon. A király rögtön elküldte az egyik vitézét a közeli városba lovat vásárolni a szakácsnak. Felültette rá, és maga mellett lovagoltatta hazáig. Ámult, bámult az udvari cselédség, nem tudták mire vélni, mivel engesztelhette ki a szakács a királyt, mivel érdemelhette ki a kegyelmét, és hogy ilyen nagy becsbe került. De még jobban elcsodálkoztak, mikor azt mondta a király. A legszigorúbban megparancsolom,
hogy mától fogva akármit teszel az asztalomra, el ne hagyd mellőle a kenyeret. Szakács teljesítette a szigorú parancsot, minden héten nagy kemence kenyeret sütött. Ha nem teljesítette volna, az én mesém is tovább tartott volna. Szép álmokat!